Szeretsz játszani? Nem? Akkor ne nézd tovább ezt a videót. Itt vagy még? Helyes. Akkor vágjunk is bele. Gondolj egy játékra, amit szeretsz. Pontosan miért szereted? Talán azért, mert az alábbi listából több is megjelenik benne. Ezt a listát a nagyszerű játékok 10 összetevőjeként ismerjük, és Reeves és Reed 2009-ben megjelent Total Engagement Using Games and Virtual Worlds to Change the Way People Work and Businesses Compete című könyvéből szereztem. Lássuk a listát. Önreprezentáció avatárokkal, 3D-s környezet, narratív kontextus, visszacsatolás, reputáció, rangok és szintek, piacterek és gazdaságok, versenyhelyzet, mely meghatározott és érvényes szabályok alapján zajlik, csapatjáték, könnyen konfigurálható, párhuzamos kommunikációs rendszerek, és időnyomás, vagyis egy helyzet, melyben az egyén úgy érzi, kevesebb ideje van egy feladat elvégzésére, mint amennyi szükséges lenne. Nos, hány pontot ért el a te kedvenc játékod a 10-ből? Vajon hány pontot érne el egy tanóra? Valószínűleg nem sokat. Pedig kis átalakítással versenyezhetne egy átlagos játékkal. Lássuk, mely elemek emelhetőek át a 10-es listából. Önreprezentáció avatárokkal. Elég egy platform, mondjuk a Classmana, ahol a tanuló beállíthatja, hogyan nézzen ki a karaktere. Ijesztő legyen? Vagy inkább kedves? Szép? Amit akar. Narratív kontextus. Kis kreativitással egy fehérjékről szóló összefoglaló órából könnyen leszabaduló szoba, ahol a tanulóknak az MZ-Perix nevű betegséget okozó prion aminosabb sorrendjét kell megfejteniük. Visszacsatolás. Minden óra végén kristályokat kaphat a tanuló a teljesítményére, amelyeket később beválthat jutalmakra. Pont mint egy játékban. Reputáció, rangok és szintek. Elég egy Excel táblázat, és a diákok már is látják, mennyi kristályt gyűjtöttek össze abban a témakörben, amelyet hívhatnánk kampánynak is, hiszen semmivel sem kerül többe így hívni, nem igaz? Piacterek és gazdaságok. Mennyi kristályt gyűjtött Petra a kampányban? 10 kristályért tudok adni egy erősítő bájitalt, így belenézhet a füzetébe 30 másodpercre a dolgozatírás közben, vagy 15 kristályért megengedek egy határátlépést, ami miatt Petra dolgozatán lejjebb csúszik az 5-ös ponthatára 5%-kal. Versenyhelyzet. Az órai munka miért ne lehetne egy aréna, ahol a tanulók összevethetik az eddig megszerzett tudásukat? Csapatjáték. Amíg nem a dolgozat készül el ilyen módon, miért ne erősíthetnénk a csapatmunkához szükséges készségeket egy kis extra motivációval? A nyertes csapat itt is kaphat extra kristályokat. Időnyomás. A kampánynak hamarosan vége. Lesz még elég ideje Karcsinak, hogy összegyűjtsön annyi kristályt, amennyi egy nitro extrához kell. Csak rajta múlik. 10-ből 8. Nem is rossz, igaz? És alig kellett hozzá alakítani a hagyományos órákon. Ez a gamifikáció, amelyet immár 3 éve használok különböző korú gyerekek között. Ha nekem működik, neked miért nem menne? Az eredményességét ugyan kicsit nehéz mérni, de talán ennek a tanulónak az idézete segít. Jó volt megmenteni a világot úgy, hogy alkalmazhattam a tanultakat. A nevem Gönci Gabriella, vagy ahogyan a tanulók a játékban hívnak, Ala Alusi. A Debreceni SC vegyipari technikumának oktatója vagyok, biológia-kémia szakos. Köszönöm, hogy játszottál velem.